Üdvözlök mindenkit, Cseva vagyok, és ez pedig a hardcore harmadik része. Hát egy kicsit lejjebb veszem a hangot, hogy halljatok is. Akkor, hát mivel kell fa, meg minden kell, ezért még megy le a nap, addig én mindenféle csinálok. Csak hol kezdjem, nincs közelben egy fa sem. Na mindegy. Erről megnézzünk. Lehet, hogy mégsem vágok fát, mert olyan a hely, hogy messze van. De attól még van egy fürdő, lehet itt minden. Ja, amúgy olyan a fű, mint ilyen havas bajon helyen, mint a Mennyország módban, a Mennyországban. Rossz dolgokat sejtek én. Menjünk haza. Ja, jönnek a pókok, zombik, csontvázak, creeperek, meg ilyen rossz dolgok. Mobok. Jó, akkor. Kiveszem a tölgyfát. Van 20 tölgyfám. Vagy kell nekem szén is, meg ilyenek. Jó, akkor most reggel van. Egy kicsit kell nekem a bányához megyek. És lám, spawnoltott egy zombi is. De én elmentem. Szép az új gyapjú bárány. Megvan, miért nem csinálok ház mellé? Hűlőn az, hát nincs itt egy csontváz sem, csak azért, mert kell majd valamit egyek, és arra gondoltam, hogy majd tenyészteni fogok. Hát, hogy megnőjön a búza, meg ilyenek. Hát akkor... Ja, nálam van. Jó, beteszem a földet. És akkor itt lesz a bánya. Menjünk. Hetes. Jó, azt még találnék gyémántot. Menjünk. Itt tovább fogok bányászni oldalra, meg ide-oda, csak még így akarom. Remélem nem fog történni semmi sem velem, ami nem nagy százalék, hogy nem fog történni semmi sem, és mégsem akarom. Azt mondja, történjen velem valami rossz, például elvágvasak, vagy ilyen. Kimegyek és craftolok faszonát. Jó, akkor crafting table, kemencét leteszem most. Meg vagyunk. Meg is van a kis otthonos ház. Jó, nem annyira otthonos. Tényleg kell egy bármilyen fa. Oh! Ez a zombi.
majdnem megölt. Nyavajás, aranyruhás zombi. De én foglak téged megölni. Bármibe is megöllek. És egy aranycsizma. Nagyon jól kezdek. Kaptam egy aranycsizmát is. Milyen jó. Yeah. Nézzünk körül. Nincs semmi. Nincs itt semmi mob. És kinőtte ez a fa. Kösz. Menjünk tovább. Hú, az félelmetes volt. Na, akkor menjünk. Ja. Nem kell több.